A környezetünk tudatos megóvása már az otthonunkban is elkezdődhet. A háztartásokban gyűjtött szelektív hulladék egy kis kitérővel új formát öltve visszakerülhet a körforgásba. A szelektíven gyűjtött anyagok ugyanis feldolgozás után újra használati eszközökké válnak. A sárga fedelű kukákba vagy zsákokba kerülő hulladékokat az AKSD szelektív gyűjtőjáratai a mechanikai optikai válogatórendszerhez szállítják, ahol elkezdődik az újrahasznosítás folyamata. Kevert csomagolási hulladék frakciót válogatunk, amely a válogatás eredményeképpen 10-11 féle különböző hulladéktípusra kerül szétválogatásra. Ez alatt kell érteni például a PET palackot, de a PET palackot színre válogatjuk, ami azt jelenti, hogy külön választjuk a víztisztát a kéktől, meg az összes többi egyébtől. Leválogatjuk a polietilén, polipropilén fóliát, a papírt természetesen, a papírból külön válogatjuk a hullámkartont is, amennyire csak lehetséges. Külön választjuk a polipropilén csomagolóanyagot, a HDPE flakonokat külön választjuk, az alumínium dobozokat és a vasdobozokat is. A mechanikai optikai válogató technológiával óránként 5 tonna a lakosságtól beérkezett szelektív hulladékot dolgoznak fel az AKSD Kft. Válogató üzemében. A válogató csarnokban helyet kapott technológia 2019-ben váltotta fel az addig manuálisan történő munkafolyamatot. Az automatizálással a válogatási kapacitás sokszorosára növekedett. A beérkezett hulladék a mögöttem látható zsákfeltépő szerkezetbe kerül beadagolásra, ide rakodógéppel úgy, ahogy a beszállítás megtörténik, beadagoljuk a hulladékot, és a mögöttünk lévő berendezés a kaszái segítségével felszakítja a zsákokat, illetve a mögötte lévő szalagon viszonylag egyenletesen eloszlatja a hulladékot. A hulladék ezután az előválogató fülkébe kerül, ahol a szalagról kézzel válogatják le a nagyméretű anyagokat, hogy azok később ne akadjanak meg a válogatórendszerben. Amikor ezeket az anyagokat eltávolítják a szalagról, akkor már frakcióra bontva választják le ezeket az anyagokat. Tehát van, akinek az a feladata, hogy a hullámkartont szedje le a szalagról, van, aki a polietilén fóliát szedi le, illetve vannak olyan kollégák, akik az összes többi egyéb újrahasznosításra nem alkalmas hulladéktípust válogatják le. A hulladékok következő állomása a balisztikus szeparátor. Ez a szerkezet lapátok segítségével háromfelé osztja az anyagokat. Az 5 cm-nél kisebb hulladékok a depóniára kerülnek. Ezzel a munkafolyamattal párhuzamosan a hulladékot egy mechanikai elv alapján 2, valamint 3 dimenziós frakcióra osztják. Ezek a lapátok, ezek ballisztikus pályán mozognak, meg van döntve 12,5 fok szögben ez a lapátsor, és ami 3 dimenziós, azaz van magassága is, és tud gurulni, jellemzően a PET palack, az alumínium doboz, vasdoboz, az egyszerűen ezen a 12,5 fokos kialakításon legurul az aljára, és az ott található szállítószalagon folytatja a pályafutását, ami pedig 2 dimenziós, azaz főleg szélessége és hosszúsága van, papír, fólia, az pedig felvándorol a tetejére, és az ott lévő szállítószalagon megy tovább. A 3-dimenziós frakciónál egy mágnes leválasztja a fémeket. A vasból készült jellemzően konzervdobozok így egy újabb szalagra kerülnek át. A hulladékot ezután optikával válogatják tovább. Ennek első lépéseként egy gyorsító szalagra egyenletesen eloszlatva érkeznek meg az anyagok. Amikor már majdnem a szalag végén van a hulladék, ott fényt bocsátunk ki rá, ennek ugye a képe tükröződik a szkennereink irányába, és a szkennerek a velük összeköttetésben lévő számítógépnek továbbítják az adatot, amely alapján a berendezés meg tudja mondani, hogy a szalagon milyen anyag érkezik, illetve az az anyag milyen színű. Ha az érkező hulladék megfelel a beállításoknak, akkor a gyorsító szalag végén található több mint 100 fúvóka a megfelelő egységnek jelet ad, és sűrített levegő segítségével egy másik szalagra fújja át a kiválasztott hulladéktípust. Különböző PET palackokat, HDPE flakonokat, tetrapak csomagolóanyagokat, polietilén és polipropilén és papíranyagokat is könnyedén ki tudnak válogatni ezzel a módszerrel. A technológiai sorban van még egy örvényáramú szeparátor is, ami az alumínium dobozok leválogatásáért felel.
Amikor ezek a válogatások megtörténtek, akkor a leválogatott hulladék az úgynevezett utóválogató fülkébe kerül. Kollégáink állnak minden egyes kihordószalagnál, és ellenőrzik azt, hogy a berendezés megfelelő minőségben tette a feladatát. Ha valami esetleg nem úgy érkezik oda, akkor ők azt a helyére teszik, hogyha újrahasznosíthatatlan frakció kerül oda, akkor nyilván arra is reagálnak, és azt is a megfelelő konténerbe teszik. Az ellenőrzés után tárolóboxokba kerülnek az anyagok. Ekkor már csak egy lépés van hátra, mégpedig a bálázás. A hulladékok kiválogatásának utolsó mozzanata azonban a feldolgozás, egy új kezdet is az anyagok számára. A bálákban összegyűjtött hulladék típusok másodlagos nyersanyagként szolgálnak a következő generációs PET palackoknak, vagy éppen papírcsomagoló anyagoknak. Ezzel egyrészt rengeteg energiát tudunk megspórolni, mert hogyha az újrahasznosított papír bekerül a papírgyárba, az közvetlenül a termelésbe bekerülve alapanyagként szolgál, és megint papírt készítünk belőle. Ez azt jelenti, hogy annyival kevesebb nyersanyagot kell felhasználni, és ez igaz az összes többi egyéb frakciókra is. Az AKSD regionális hulladékkezelő telepén évente több mint 750 tonna elektromos és elektronikai hulladékot kezelnek. Az ilyen típusú hulladékok 3-szor gyorsabban termelődnek, hiszen az egyik legdinamikusabban fejlődő iparágról van szó. Ha az elhasználódott eszközök a háztartási hulladék közé keverednek, veszélyes anyagtartalmuk miatt akár az egészségre is károsak lehetnek. Az elektronikai hulladék előkezelő üzemben lakossági, valamint ipari forrásból származó elektronikai hulladékokat kezelnek elő. Ide minden valaha árammal működő berendezést fogadnak. Az eszközöket kézi szerszámokkal bontják szét a szakemberek. Mintegy 20 frakció szerint válogatják és osztályozzák az így keletkező másodlagos nyersanyagokat. A kezelést követően az anyagok 85%-a tud visszakerülni a körforgásba. Az újrahasznosítható elemek nyugat-európai hasznosító művekhez kerülnek, a nem hasznosítható részt pedig helyben ártalmatlanítják. A hulladékok újrahasznosítása és körforgásban tartása kulcsfontosságú szerepet játszik a fenntarthatóság és környezetvédelem terén. Ezzel a környezetbarát módszerrel csökkenthetjük a hulladék mennyiségét, és minimalizálhatjuk az erőforrások kimerülését, támogatva ezzel a fenntarthatóságot.